Mi Urunk Jézus Krisztus kényszenvedése, Szent Márk evangélista szerint. Két nappal a húsvét és a kovásztalan kenyér ünnepe előtt, a főpapok és az írástudók keresték a módját, hogy hogyan foghatnák el Jézus csellen, hogy aztán megöljék. Egy dologban megállapodtam. Nem az ünnep napon, nehogy zavar, Oh.
Kimentek az olajfák,
Aludjatok már, és nyugodjatok,
odaért, mindjárt oda lépett Jézushoz, és így szólt. Üdvözlégy, Mester, és megcsókolta. Azok pedig erre rátették kezüket, és foglyul ejtették Jézust. Az ott állók közül az egyik kardot rántott, rácsapott a főpap szolgájára, és levágta a fülét. Jézus így szólt hozzájuk. Kardokkal és botokkal vonultatok ki ellenem, hogy te fogjatok, mint egy rabló. Naponta ott voltam a templomban köztetek, és akkor nem próbáltatok elfogni, de szükséges, hogy így teljesedjék el az írás. A tanítványok akkor ott hagyták Jézust, és mindnyájan elfogadtak. Egy ifjú mégis követte, aki éppen csak egy lepedőt vett magára, és megragadta. De csak a leper maradt a kezükben, ő mesztelenül futott főhőt. És Jézus bekísérték a főpaphoz, oda ültek össze a papok, az írás tudók és a vének mindnyája. Péter messziről követte Jézust, de egészen a főpap udvarában. Ott leült a szolgákkal a tűz köré, és melegedett. A főpapok pedig is az egész főtanács tanúbizonyságot kerestek Jézus ellen, hogy halálra adhassák, de nem találtak. Sokan tettek ugyanis hamis tanúságot ellene, de tanúvallomásuk nem voltak megegyezők. Előálltak néhányan, és így tettek hamis tanúságot Jézus ellen. Thank you.
Isten fia, Jézus erre így válaszol. Én vagyok, és látni fogjátok az ember fiát, hogy ott ül a hatalmas Isten jobbján, és eljön az ég felhői. A főpap erre megszaggatta a ruháját, és felkiáltott. Mi szükségünk van még tanúkra? Hallottátok a káromlást, hogy ítéltek? Ők mindnyájan méltónak ítélték a halálra, és erre néhányan mindjárt rá köpöstek, és arcát eltakarva ököllel verték, és így kezdték. A szolgák is harcol verték őt, miközben Péter lent volt az udvaron, a főpap egyik szolgálója oda ment, és meglátta Pétert, amint ott melegedett, jól szemügyre vette, azt mondta neki. Te is egyed voltál ott az anyád Jézussal. De Péter tagadta. Nem ismerem, nem értem, mit beszélsz. Majd kiment az előcsarnokba, és megszólalt a kakas. A szolgáló azonban meglátta, és a körülállóknak újra mondogatni kezdte, hogy ez is közülük való. De Péter is még tagadta. Ám rövidesen az ott álló, így szólt a Péterhez. De bizony, nem ismerem azt az embert, akiről beszéltek. És azonnal megszólalt másodszor is a kakas. És eszébe jutott Péternek Jézus szava, hogy mielőtt kétszer szólna a kakas, te háromszor magadsz meg. És könnyekre hatott. A papi fejedelmet már korán reggel ítéletet hozta, az írástudókkal és a bénekkel, így tehát az egész fő tanácsol. Jézust pedig megkötözve elvitték, és hallgatták Pilátusnak. Pilátus megkérdezte Jézustól, te vagy-e a zsidó királya? Ő pedig így válaszolt. Úgy van, amíg
semmit sem felelt. Ez meglepte Pilátust. A húsvét ünnepén szokás volt, hogy a helytartó elbocsát egy foglyót, akit kérne. Volt akkor egy Barrabás nevű fogoly, ez azokkal a lázadókkal került börtönbe, kik gyilkosságot követtek el egy zendülés alkalmából. A tömeg fölvonult tehát Pilátus elé, és kezdték kérni a kegyelmet, amit ilyenkor adni szokott. Pilátus megkérdezte tőlük: hát akarjátok-e, hogy elbocsássam nektek a zsidók királyát? Mert tudta, hogy a papi fejedelmek irítségből adták kezébe Jézust. A főpapok azonban felizgatták a tömeget, hogy inkább Barrabás elbocsátását kérje. Pilátus azért újra megkérdezte: mit tegyek tehát véle a zsidók királyával? Azok így kiáltottak: azok még erősebben kiáltoztak: Pilátus kedvére akar tenni a népnek, és kedvükért szabadon bocsátott a Barrabást, Jézus pedig megostoroztatta, és átadta neki, hogy keresztre feszítsék. A katonák a helytartóságot barába vitték, és összehívták az egész csapatot. És bíbor ruhába öltöztették őt, majd egy tövisből pont koronát tettek a fejére, és köszönkedni szerintették, hogy
Thank you.
És amikor megtudta,